Sziasztok! Budapest egykori legnagyobb mészkőbányáját látogatjuk meg most, hogy ihletet merítsek a februári bullet journal tervezőmhez. Ezért a Rókahegyi kőfejtőnél fogok rajzolgatni, és közelebbről megvizsgálgatom a sziklákat. Egyébként ez a helyszín közkedvelt a sziklamászók és a piknikezők körében is. Ha tehetitek, látogassatok el ide ti is valamelyik évszakban, és sétáljatok egyet a bánya területén található hangulatos kis turista ösvényeken. És nézzétek meg a gyönyörű helyenként kristályos sziklafalat, illetve keressétek meg a Flintstone-kori modern kialakítású rajzasztalomat is, amire építettem egy mini kőrakást is, amit később majd lerajzolok. Ettől a sziklacsoporttól pár lépésnyire van egy nagy tűzrakóhely, amit elég rendszeresen használnak. Körülöttem pedig alacsony fák vannak, a tövükben elszórt a nagyobb kődarabok, és mindezt körülveszi a sárgás, szürkés színű sziklafal. Nekem nagyon tetszik ez a kőfejtő, úgyhogy gyakran vissza fogunk még térni ide. Mivel a Rókahegy elnevezés nagyon megtetszett, ezért a sziklás rajzaim mellé rókákat fogok rajzolni. Először elkészítem a hónapjelző előlapot vízfestékkel. A róka bundáját sárga és piros színnel rajzolom meg, gyakorlatilag szállanként, így egy picit élethűbb hatást kelt a végeredmény. A festéshez egy víztartályos ecsetet használok, aminek az ecset része műanyag szálakból van. Szépen lehet vele rajzolni, és egyelőre nem hullajtja a szálakat. Készítettem többféle rajzot is ugyanezzel a technikával, amiket aztán körbevágtam kb. Fél centis fehér körvonalat hagyva a rajz körül. És most lássuk, ki hova kerül a tervezőmbe. Az előlaphoz szeretek mindig valami látványos rajzot készíteni.
Mostanában tűfilccel szoktam megrajzolni a kalligráf betűket, ezeket aztán átszínezem majd fekete csillámos zseléstollal. Minden felirathoz ugyanezt a technikát alkalmaztam. A havi tervezőhöz 2 rókát használtam fel a tér kitöltéséhez, emellett újításképp egy mini közösségi médiastatot is készítettem az új, nagyon nagy kedvenc tűfilcemmel, amiben az a legcsodálatosabb, hogy kitörölhető a végén található speciális radírral, és nem üt át a lapom. A heti tervezőm egy picit eltér a megszokottól, de azért továbbra is a vízszintes kialakításnál maradtam. Ezúttal is nagy számokat használtam a könnyebb áttekinthetőség érdekében. A napokat pedig kisebb nyomtatott betűkkel írtam a számok mellé. Ebben a hónapban több újítást is kipróbálok a tervezőmben. Az egyik az utazásaimról készült áttekintő rész lesz, ahova felírhatom a 2018-as kirándulások helyszínét és időpontját. Az egyik oldalra a külföldi utazásaim kerülnek, a másikra pedig a belföldi települések nevét fogom felírni hónapokra lebontva. A másik újítás az edzésnapló, ami nagyon hasznosnak bizonyul a karácsonyi zserbútúra dagolása után. Itt lényegében a pontok összekötésével alakul majd ki egy diagram. Ha kíváncsiak vagytok rá használat közben is, akkor később töltök fel képet róla Instára. Elérkeztünk a lapozgatós részhez. Ha tetszettek a rókáim, a leírásban megtaláljátok a sablonok letöltő linkjét. Ne felejtsetek el csatlakozni Facebookon a Bullet Journal fanok csoportomhoz, ahol már sok csodás alkotás található.
Remélem tetszik a végeredmény, és meghoztam a kedveteket a természetjáráshoz. Nagyon jó inspiráció forrása lehet a bullet journal tervezőtöknek, ha néhány órára kimozdultak a 4 fal közül, és a környezetetekből merítetek ihletet. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!